Sziasztok! Eljött az alkalom, hogy 71-szerre is szanaszét daráljunk egy pályát. A mai itt Marcipán 5000 készített, és az a címe, hogy... Hát most én végigjátszás közben megegyeztem magammal, hogy magyarosan fogom kiejteni, úgyhogy Wilderman kastély, de még mindig nem tudom. Írjátok meg hozzászólásokból, hogy szerintetek ez hogy kéne kiejteni. Wilderman, vagy nem is angolosan kéne, más nyelv. Na mindegy, én Wildermannak fogom mondani. Na, akkor itt is vagyunk ebben a szép kezdőszobában. Egy research pack ellenőrzés, azzal kezdjük. Hát, mivel más lehetőség nincs, akkor azzal kezdjük. Ez a vasblokkra, írd az elsősorban a vasblokk mellett található kódot, nyomd meg a gombot. Ezt a logikát nem értem, az elsősorban block, a másodikban block. Írjunk a vasblokkra, és ez a gomb, ez csak ellenőrizi. Jó. 3.17. Yeah! Szabályok. Hú, ez a szürke veszélyes. Meg ez a fekete. Játsz békés üzemmódban. Üzemmód, az igen. Játsz kalandmódban, nem üzemmódban. Ne csaj, élvezd a játékot. A fényerőt állítsd maxra. A particles legyen all. Azt szerintem all. Pályát készítette Marcipán 5000. A pálya készítése 8 órát vett igénybe, azt a mindenit. Dátum 2016, hazudikó 20. Na, most lebuktam, hogy nem sorba haladok a pályákkal. Hát ez van, a minőséget is néznem kell, meg kell értenetek. A játék elején kapni fogsz egy könyvet. Ha elakadsz, vagy elveszítesz valami fontos tárgyat, használd. A pályán színjelzések kapcsolják össze az egy áramkörön futó dolgokat. A pálya izgalmas, a rejtvények sorozat... Micsoda? A pálya izgalmas rejtvények sorozata egy kis parkúrral megfűzerezve. Milyen szerényen bemutatta a saját pályáját, mint hogyha egy borosüvegnek a címkét olvasnám. Történet. Az történik, hogy egy gazdag család leszármazottja vagy, üzletemberként dolgozol, egy nap egy különösen olcsó házat veszel, mely egykoron a híres Lord James Wilderman, legyen Wilderman, olyan magyarosan. Szóval Lord James Wilderman tulajdona volt. Állítólag a kastélyt kísértetek lakják. A vétel után meg is nézed, hogy mit is vettél tulajdonképpen. Oké, lehet, hogy gazdag vagyok, de úgy látszik eléggé egyszerű. Tehát, hogy vásárlás előtt még véletlenül sem néztem meg azt a házat. Amikor belépsz, az ajtó bezáródik, mögötted kalandod, itt kezdődik. Lehet, hogy ez egy horror pálya? Na, azt mondom, hogy végre bejutottam. Szép ez a kastély, elég kihaltnak tűnik. Még azt se tudom, hogy lakókkal együtt vettem-e? Ne. Ez persze nyilvánvaló. Ez az én kastélyom. Minden esetre kísérteties hangulata van. Hát ha este lenne, akkor kísértetiesebb lenne. Meg nem lenne egy telehányva fákjával a fal. Nem, nincs zárva. Nézzük meg. De, zárva. Hát nem hiszem, hogy át fogok pattogni, először próbáljuk meg lent. De nem, tényleg a parkour szagú. Kizáró vannak. Ez most egy ijesztés volt, vagy történt valami? Mondjuk ez sárga, az is sárga, de szerintem azt nyitottam ki. Jó. Jó, ezek csak egy blokkok, nem fogok leesni, nem kell izgulni. Hohoho, micsoda lovagi terem, meg óriás kígyó. Úgy látom, minden csak lefelé. Ez bizonyára a bálterem. Sajnos az a hátsó kapu zárva van, meg kell tálnom a nyitját. Jó, ez egy kicsit bűzlik, hogy a saját házamhoz nincs meg az összes kulcs. De nem baj, legalább kalandos. Ez így zárva. Ah, és nem, nincs zárva. Nem ehhez kell megtenni a kulcsot? Ahhoz akkor biztos.
Na, ez így nagyon érdekesen néz ki. Emlékeztet egy rejtvény, amit mutattam egy videóban. És lehet, hogy még az is. Ez biztos az ellenőrzés gomb. Ez lesz a konyha. Itt aztán tényleg minden van. Három sütő, főzőállványok. Igazán jó vásárt csináltam. Még mindig nem értem, miért akarták annyira eladni ezt a házat. Jaj, nincs kedve az összeset végignézni. Így bele nézegetek. Jó. Hús lehet, hogy kelleni fog. Hogy ezt azért elrakom. Ja, hát persze, zombi feje a konyha asztalon. Nem is tudom, miért akarták annyira eladni. Hoppa. Magasugrás effekt. Összetevők víz, glükkóz, szirup, energiaital. Tessék, itt van a magasugrás receptje. És egy easter egg, süti hazugság. Akinek a... A répával kezdem természetesen. Jó, a hagymás volt, nem hagyom itt. Jó, hát most, hogy kifosztottam a saját konyhámat. Ez tudja, az a rejtvény lesz. Hát igen. Jó. Kicsivel később. És igen, egy titkos átjáró. Végül is egy ilyen régi házban igazán jellemző, azt hiszem. És ez egy titkos könyvtár? Á, az a híres könyvtár. Milyen könyvtár? Az eladó elismerően beszélt róla. Tényleg hatalmas. És elmondta, hogy van egy könyvtár, de azt nem mondta, hogy titkos. Vagy csak az átjáró titkos? Nehéz lenne, pont. Ja, tényleg ez a könyv, itt a segítség, de nem kell segítség. Szóval nehéz lenne telefonról verset írni. Írta Kenry 26. Hát, ezt pont nem fogom elolvasni. Aqua, Ayua, Maruca, Michele. A gróf Lord James Wilderman ebben az évben ünnepli 50. születésnapját. Ezen a napon emlékezünk meg arra, hány zombi győzött le egymaga, hány kárhozott lelket küldött más világra. Szóval ezért volt a konyhában zombi fej. Ebben az évben verik szét békjójukat a pokol emberi... Ebben az évben verik szét a békjójukat a pokol emberi azon 56 szörnyeteg, melyet a Lord saját kezüleg pusztított el 1789-ben a haditemetőben. Nem értem a mondatot. Ebben az évben verik szét békjójukat a pokol emberi. Tehát szörnyek jönnek. Ha jól hallottam, kinyílt valami. Kék. Karbunkulus mat. 3 évvel ezelőtt a kalap tulajdonosa meglehetősen jómódú ember volt. Azóta elszegényedett. Valaha gondos ember volt, de ma már nem az. Szerencsejátékot űz, valószínűleg azért hidegült el tőle a felesége. Maga tréfál. Ez biztos valamiből idézett. Csak nem értem, ezért nem vicces. Az örök panaszos. Itt a Kenry. Áthallottam két szobán keresztül. És igen. Kellemes egy klubhelység, nem mondom. És ott vannak karok. Titkos akármi, nem? Hopp, ott is egy kar. Ujjjjjjjj. Na, ez mit csinált? Ó! Egy titkos folyosó. Na hát, ebben a házban több a titkos dolog, mint a nem titkos. Ez egyre rejtélyesebb. És a titkos folyosó egy titkos fürdőszobába vezet? Ez bizonyára egy rejtvény. Bizonyára. Talán a könyvtárban van némi információ számomra. Megyek, megnézem. Ne. Hány zombit írtott ki Lord Wilderman 1789 nyarán? Az még nálam van, ugye? 56, ha jól látom. Tehát a vasdogram megoldást az első sorba a szám karakterekkel írt. Ja. 56? És mekkora király vagyok? Most nem hallottam semmi kinyílást, illetve de... Ott.
Egy titkos hálószoba. Ez... Az előbb láttam valamit mocorogni abban a szellőzőben. Talán fel tudnék ugrálni odáig, viszont szükségem lesz magasugrásbájtalra. Talán a konyhában van. És tényleg van. Most már nálam. És ez meddig fog hatni? Egy percig? Ez nem túl sok. Akkor majd tartják ők, amikor a tényleg fog kelleni. De most én hová mászok? Hol van egy szellőző? Ja, ott? Aha. Ó, de ez nem. Nem még egyszer. Jó. És akkor ide kell az a magasugrás. Jehe, simán. Jaj, ne! És most így magasugrással még veszélyes is lesz. Ja, hogy el is múlt. Ha? Jó. Szerencsére nem egy nehéz parkour, de lehetne itt egy checkpoint, vagy valami létre, hogy ne a legelejére kelljen menni. Jaj. Oké, itt a konyha. Itt a következő szellőző. Hát nem tudom, ki bujkál így ilyen helyeken, így a szellőzőkön megy keresztül, de nagy parkúros lehet. Szóval biztos nem csapítnyó. Ott. Aha. Hát ez eddig a leg... nem biztos, hogy a legjobb. Hát csak elugrok odáig. Itt sincs semmi checkpoint. Na jó, ezt nem kéne elrontani. Ájjajjajjajjajjajj! Egy laboratórium? Mi a f... Na? Mi történt? Hol vagyok? Valaki leütött. És akkor mondja Albert... Biztos pirossal van írva, szóval a gonosz. Üdvözöllek. A nevem Albert Wilderman. Lord James Wilderman egyik leszármazottja. Köszönöm, hogy befáradtál. Úgy is rég volt már emberi tesztalanyom. Mi? Emberi tesztalany? Ó, igen. Tudod, már régóta kísérletezek egy újfajta savoldattal, mely képes átrágni magát a legkeményebb anyagokon is. Mint például az emberi tesztalany, most komolyan. Nemrég elkészült az első számú prototípusa a löcsinek. Sajnos az előző tesztalanyoknak mindössze a bőrét sikerült leégetni. Hú, esélyem, nagyon kezdő vagy kémiában. De ez már a csontokkal is elbánik. Valahogy ki kell jutnom innen. Oha. Jó, hát megint börtönszabadulós, úgyhogy valószínűleg itt lesz egészen véletlenül a kulcs. Ez a sok XP-vel, meg ezekkel a botokkal az jut eszembe, hogy atomübertább sétapárcát kell kraftolni. Atomübertább sétapárca. Atomübertáp sétapálca. Ezt hiszem, egy művész veszett el bennem. Hát én nem tudom okosabbat, mint mindent kíván. Ja, várjunk csak egy ilyen csat. Infinity. Ah. Ezt sem fogom tudni kiütni. Jó, azt hiszem mindent kifosztottam. Nem fosztottam ki mindent. Hát, nem tudom. Még ezt felhasználjuk. Atomübertáp sétapálca. Kraftolnom kéne... horgászbotot? Na és akkor hát, ha valamire rá kell dobni. Ez a zseniális ötletem támadt. Hát, bedobtam a lyukba, de semmi. Egy idő után feladtam és használtam a segítséget, mielőtt elkezdenétek mondani, hogy hú, sensei, így noob, meg úgy noob, várjátok ki a végét, eleve rossz irányba indultam el. A cellában összegyűjtött alapanyagokból csinálj egy íjat, egy nyilat, majd kovácsod rá a végtelenséget az íjadra, ezután már csak le kell lenni a cellint a zöld gombot, igen, hát rossz irányba indultam el sajnos, úgyhogy még jó, hogy megnyomtam a gombot, újra megkaptam a tárgyakat, nagyon jó, plusz pont.
Ugye lehetett bőle mást is craftolni, de megoldotta, hogy azért ne akadjunk el végig a pályá, végleg a pályával. Ne kelljen játékmódot váltani, vagy újra berakni. Így, és akkor erre már rá lehet rakni ugye a végtelen. Hát igen, viszont innen nem látszanak a kiírások, úgyhogy ha a piros az a kivégzés, akkor simán ki is végezhetném magam, úgyhogy nem tudok róla. Mondjuk ez a zöldség, ez talán arra akar utalni. Most komolyan nem találtam el. De hát ott vannak a gombon. Hát ezt nem hiszem. Ja, hogy kinyílt, csak nem láttam. Oké. És most, hogy craftoltam horgászbotot, megverlek vele. Mi lett volna a többi? Cella zárás. És működik olyan? Aha, nem működik. Megsemmisítés. Hát... sem működik. Hát akkor nem lett volna nagy gáz. Gondolom, beszéljünk vele. Ó! Oh. Elképesztő. Ez az ember éjjel-nappal itt kísérletezgetett. A lakók nyilván hangokat hallottak innen, és azt hitték, hogy a ház kísértet járta. Nem csoda, hogy ilyen olcsón megvettem. Valahogy ki kell jutnom ebből a laborból. Talán, ha kirobbantom a falakat? Na hát, egy oroszlán fej. Ez mi? Átalakító szerkezet, kristályprocesszor. Jó. Átalakító szerkezet, processzor, robbanóanyag. Ez egy vezeték. Lehet valamire rakni? Nem. Átalakító szerkezet, vezeték, kristály. Aha. Megvan a kristály, megvan a processzor. És ezt most eldobom. És megvan a robbanóanyag, és ezt le lehet rakni bedrockra. Jehej! Jaj! Ennyi? Ez ilyen végszoba? Köszönöm, hogy végigjátszottad a kalandpályámat, készítettem marcipán 5000. Hát őszintén szóval ez egy eléggé lecsapott befejezés volt. Most akkor nem derült, hogy elkaptam, vagy mi lett, vagy mi van. Lássuk azt a mérleget. A történettel kapcsolatban felemás érzéseim vannak. Érdekesen, hát illetve klisésen indult, nagy elhagyatott kastély, zajokat hallottak, fú, vajon mi lehet. A fordulat azt tetszett benne, viszont az megint egy másik klisés elem volt, a kastélyban van egy titkos labor. Tehát ugye az ötlet jó volt, csak maga a tartalom nem volt elég kreatív. A játék menettel kapcsolatban is hasonló érzéseim vannak, tehát tök jó ötlet volt, meg helyenként érdekes rejtvény is volt tényleg, de valahogy nem volt elég érdekes, nem volt elég kidolgozott. A díszítés dettó, tehát így lejött, hogy ez egy kastély, tényleg úgy rendezte meg, olyan nagy termek voltak, de túl nagy termek voltak, tehát túl magas volt, olyan irracionálisan nagyok voltak ezek a szobák. És pont emiatt nem jött át a hangulat rendesen, tehát én az elején úgy éreztem a szöveg alapján, hogy ő szeretne egy ilyen homályos, rejtélyes, kicsit félelmetes, ijesztő hangulatot adni neki, de ezekkel a hatalmas, nyílt, jól bevilágított terekkel így nem, az így nem igazán jött át. A kastély hangulat megvolt, tehát úgy azért azt éreztem, hogy egy kastélyban vagyok, csak nem volt olyan dárkos, mint amilyen szerintem szeretett volna lenni. A kidolgozottság szerintem egész jó volt, sőt, kifejezetten jó volt. Volt resource pack ellenőrzés, tehát odafigyelt, hogy a játékos mindenképpen berakja a resource packet. A segítség is nagyon ötletes volt, ha elhagyom a tárgyat, vagy más craftolok, akkor se kerüljek zsákutcába, ne kelljen újra berakni a pályát. Úgyhogy benne megvan az az illúzió, hogy hát ha nem is mindenre nem lehet, de nagyon sok mindenre gondolt, hogy tényleg ne akadjon meg a játékos, úgyhogy nem néztem bele a rendszerbe, de mondom, amennyit én láttam, úgy éreztem, hogy tényleg sok mindenre gondolt, úgyhogy ez a része tetszett. Szóval ez volt a Wildermann kastély, készítette marcipán, a kézikönyv óvjon.
atomübertárs hétapálca.